Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, azt, hogy mi újság velük. Az én értelmezésem szerint lelkitársa az, aki bárki lehet, aki azért jön, hogy segítsen, de a segítség az nem azt jelenti, hogy azt fogja csinálni, amit az egónk akar, amit a vágyunk diktál. A segítség az ő ebben az értelmezésben azt jelenti, hogy ami a sors feladatunk, amiért születtünk, és az bizony nagyon sokszor más, mint amit mi akarnánk, mint amit mi szeretnénk. Például azt mondom, hogy lehetséges olyan sors feladat, hogy valakinek az a dolga, hogy megtapasztalja a kiszolgáltatottság állapotát, amikor ki van szolgáltatva annak, hogy hiába van például mondjuk diplomája, nem kap munkát, vagy amikor felveszünk egy hitelt, és akkor a világ, a gazdaság úgy működik, hogy egyszer csak meglódul a hitel törlesztő részlete, az is egy kiszolgáltatott állapot. És akkor jön egy ilyen segítő, egy ilyen lélektárs, aki ajánl egy olyan munkahelyet, vagy beinvitál egy olyan munkahelyre, ahol pont annyival többet keresel, mint amennyivel több lett a törlesztő részleted. Ez a pozitív. És jöhet egy olyan is, aki meg a fix, stabil életedben jön, és mivel ismered, vagy hát úgy ismered meg, hogy nagyon is szimpatikus az illető, és azt mondja, hogy figyelj, vedd fel ezt a hitelt, mert ez olyan jó üzlet, és akkor fölveszed, mert olyan jó üzlet, és viszik mindenedet. Na hát ő is egy lélektárs. Mert hogy neki azt kellett veled megtapasztalni, mert egyébként amúgy meg jól, tehát ego szinten jól intézted az életedet, de nem ez volt az én sorsfeladatod. Úgyhogy ilyen végletek között érdemes gondolkodni a lélektársról, de hogy itt most ki fog megjelenni, azt nem tudom, ezért neki is állunk, és megkeressük, hogy mit lehet erről tudni. Emlékeztetlek benneteket, hogy ugyanezt lehet személyesen, ugyanilyet személyesre is kérni, az nem kollektív lesz a leírásban, ott van az elérhetőség, és akkor kezdjünk is hozzá. Ez a lélektársi kapcsolat hogy áll? Mit lehet erről a kapcsolatról most tudni? Hogy vannak ők? Mi az ő jelenlegi helyzetük? Erre ez a kérdés. Úgy tűnik, hogy itt nagyon sok akadály van, legalábbis a férfival jelölt személynél, és akkor ugye, mint mondtam, behelyettesíthetitek, a férfi jelenthet nőt is, vagy akár a nő is jelenthet másik férfit is, bármilyen kombináció lehetséges, de akit itt a férfit jelöli, az a személynek rengeteg akadály van az életében, leginkább abból erednek ezek az akadályok, vagy problémák, nehézségek, mert ő a korábbi életének a korábbi szakaszaiban, hát mondjuk így, hogy nem vette túl komolyan a kimondott szó erejét. Tehát ő mondjuk ígérgetett fűtfát, megígérte azt, hogy ja, jövök, így lesz, ja, csináljuk azt, úgy lesz, és de persze ez vonatkozhat bármire is, és olyan, mint hogyha most kezdenének a körmére égni a dolgok, de lehet, hogy a munkával kapcsolatosan van benne ezek a nehézségek, mert mintha találkozott volna egy olyan személlyel, aki akár munkát ajánlott, vagy itt ez a találkozás vagy látogatás jelenthet egy olyan találkozást is, amely aztán hát ilyen távkapcsolat jelleget öltött,
Tehát, hogy nincsenek, vagy nem túl gyakran találkoznak, vagy nincsenek együtt. Majd ez később kiderül, hogy melyikre van a kettő közül. Nos, lássuk akkor, hogy mit jelent itt az ellenség. Milyen nehézségei vannak? Húha! Lehetséges, hogy a múltból eredően vannak neki olyan függőségei, amelyek akár alkohol, drog, ilyesmi, gyógyszer is lehetséges, és az már ilyen beteges szintet ölt. És amikor mondjuk tiszta állapotában van, vagy lehet, hogy éppen amikor a függőségi állapotában van, akkor is tudja ő, tisztában van azzal, hogy neki ez már káros, kóros és káros, de arra a megállapításra jut, hogy ő neki vannak a múltban kötelezettségei, múltban keletkezett kötelezettségei, és akkor itt most a levélre kérnék szépen, hogy mik ezek a kötelezettségek, ami őt ebben tartják. Hát a kényelem, ami jött így elsőre, ez a komfortzóna is, és a kényelem, így a kettő együtt, a hőség és az örvendezés lapja, azt én úgy értelmezem, hogy az ő kényelmessége. Tehát, hogy szereti nyugisan megélni az életét, és ezért hajlandó volt olyan kompromisszumokra a múltban, ami most már nem éppen az ő vágyai irányába mutat, illetve amelyek hát a vágyainak a hátrahagyását eredményezte. Mert például mondok erre egy példát, hogy jobban érthető legyen az, hogy szerette volna, hogy ő neki egy nagy családi háza legyen, mert egy nagy családot akart fiatalabb korában, viszont hát se a túlmunkát nem vállalt, hogy sokkal több pénze legyen, vagy nem volt rá lehetősége mondjuk, de otthon sem erőlteti meg magát, hogy most akkor sok mindent csináljak, vagy nekiálljak és pluszba építsek, vagy egyedül nekiálljak és csináljam azt, amit nem tudok megfizetni. Szóval ilyen jellegűre gondolok, hogy hiába vágyott ő nagyobb házra, szép udvarra, szép portára, tulajdonképpen a lustasága, vagy mondjuk a kényelmessége, és akkor itt megint ezt a szót tudom használni, a kényelmessége okozta azt, hogy a vágyaiból alább kellett adni, és aztán ez a későbbiekben már olyan mélyen beleívódott, hogy ilyen nagyon megváltoztatta őt. Lehet, hogy korábban vagy régebben még voltak benne olyan ambíciók, hogy ezeket a vágyait megvalósítsa, és most már úgy éli meg, hogy már minek. És akkor most megkérdezzük, hogy ez a találkozás vagy látogatás, ez itt mit jelent? Mit jelent itt ez a látogatás? Lehetséges, hogy egy olyan látogatásról van szó, mint ahogy mondtam, hogy megismert valakit, annak a családi hátterét, vagy a családi mintáit, és ez olyan megrázó élményként hatott rá, és akkor még a katonatisztetre is kérek, mert az is lehet, hogy munka kapcsán ismert meg valakit,
Igen, lehetséges, hogy munka kapcsán ismert meg valakit, és akkor ez így szembe ment ez a minta, amit itt megismert ennek a találkozásnak a kapcsán azzal, amit ő eddig gondolt. Itt is ezt mondtam, tehát, hogy úgy látszik, hogy amit ő megélt korábban, az így most ennek a találkozásnak a hatására megkérdőjeleződött, úgyhogy ez egy olyan lelkitársi kapcsolat, ahol ennek a személynek a múltjával kell, a múltbeli tetteivel kell szembesülnie, és annak a következményeit kell most meglátnia, hogy mi a helyzet. Megnézzük azt, hogy mit gondolnak ők egymásról, hogyan vélekednek ők egymásról, úgyhogy 2 kérnék a férfival jelölt személy részére, hogy gondol ő a női személyre, és a nő hogy gondol a férfira. Hát a férfi úgy gondol a nőre, mint aki magányos, és ezért szomorú is. Lehetséges, hogy hármas kapcsolatban is hajlamos belemenni, mármint úgy gondolja ez a férfi, vagy lehet, hogy tudja is, de legalábbis úgy gondolja, vagy pedig azt gondolja, hogy félelmei vannak, vagy féltékenység, irigység lehet benne, de akkor erre most kérjünk tisztázólapot, hogy mit jelent a szomorúság, és mi a féltékenység. Határozottan azt látom, hogy ő úgy gondolja, hogy itt a másik személy, aki a női félként van megjelölve, ő magányosságban él, és ezt ő nehezen viseli. Mert hogy olyan kiüresedett az élete is nem túl kellemes, ugyanakkor fél is a változtatástól, fél az újítástól, és így éli meg, vagy így gondolkodik a másik szeméről. Miközben a másik személy meg azt gondolja a férfiról, hogy nagyon sok belső problémája van, vitája van a saját életével kapcsolatosan, amiben próbál belenézni, de azt hiszem, hogy még nincsen nem jutott el az őszintességnek arra a fokára, ahol valóban szembe tudna nézni magával, és akkor itt a bosszúvágyra kérnék szépen. Bosszúság, nem bosszúvágy. Érdekes. Özvegy férfi, akkor majd meglátjuk, hogy hol jön itt ki a bosszúvágy. Van-e itt valakiben bosszúvágy? Elképzelhető, hogy azt gondolja a női fél, hogy a másikban van bosszúvágy, mert itt a múltbeli problémákat, amik megakadályozták a jólétet, a kellemes együttlétet, a kellemes életet, és akkor, ha ez valaki személyhez köthető, vagy egy munkához köthető, akkor bizony elképzelhető, hogy ilyen esetben lehet, vagy kialakulhat bosszúvágy is bárkiben, és még azt is gondolja a másik szeméről, hogy bár próbálkozik azzal, hogy megbízzon a sorsban, meg a sorstól várja a megoldást az életére, de nem biztos benne. Na, ez az, amikor, és itt megint az jön elő, hogy nem túl őszinte magához, mármint az férfi, és akkor így várom a sült galambot, és ülök és nézem, hogy mikor repül. És akkor, ha nem repül, akkor meg dühös vagyok, hogy hát nem repül a sült galamb. Szóval valami ilyesmit gondol róla.
azt hiszem körülbelül jól is látja a helyzetét az előbbieket leírva, hogy nem egy aktívan alakítja, az életét nem túl aktívan alakítja, ez a összefoglalója tulajdonképpen a női fél gondolatainak. És akkor megkérdezzük azt, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt, milyen érzéseik vannak egymással összefüggésben, és akkor 2 kérek arra, hogy a férfi hogyan érez a nő iránt. És a nő hogyan érez a férfi iránt. 2 erre is. Na, hát akkor ez a 2 lesz. A férfi részéről kijött az, hogy úgy gondolja magáról, hogy ő egy nagyon szavatartó ember. És nekem most valahogy nem ez jön. Tehát, hogy nagyon szavatartónak gondolja magát, és úgy érzi, hogy ez így is van. És azt is érzi, hogy a pénzre, hogy a kettőjük kapcsolatában nagyon fontos a pénz, az anyagiak, a vagyon. Na de a levélre kérnék szépen, hogy akkor ez mit is jelent itt tulajdonképpen kettőjük között. És a pénzre is kérnék szépen. Lehetséges, hogy nem értenek egyet ebben, hogy nagyon fontos az anyagiak kettőjük között, és még sok minden másban sem érthetnek egyet, és ez újra és újra vitát generál közöttük. Már a múltban is megtörtént az, hogy ez a nézőpont eltérés, ez problémát okozott náluk, úgyhogy lehet, nagyon is lehet az, hogy a férfinak az érzései a nővel kapcsolatosan összefonódik mondjuk az anyagiakkal. Talán azért is lehetséges, hogy például ő úgy ismerte meg a nőt, női jelölővel jelzett személyt, hogy az jómódú, és ettől nem tud elvonatkoztatni. Ez is benne lehet. Na és akkor a női fél részéről pedig az jön ki, hogy a férfivel kapcsolatosan vannak reményei. De olyan reményei lehetnek, amelyek tulajdonképpen egy harmadik személyhez kötődnek, vagy pedig, na akkor előtte rákérek, hogy mit jelent itt az özvegyasszony. És a reményre is kérek. Olyan, mintha találkozhatott volna például ez a férfi lelkitárs egy olyan személlyel, aki rá nagy hatást tett, és még érzelmileg is befolyásolja, illetve érzelmileg is hatással van rá ez a találkozás. Ugyanakkor azt reméli, hogy a hűség az felülírja azt az egész elgondolást, ami ehhez kapcsolódik a férfiban. Tehát, hogy nem hagyja veszni, illetve lesznek olyan nehézségek, amelyek megakadályozzák a férfit abban, hogy ez a nő iránt, vagy ennek a harmadik személy iránt érzett érzései, azok a hűségét befolyásolják, a korábbiakhoz, a múltjához tett elköteleződését befolyásolják. Itt most nagyon-nagyon zavaró energiát érzek, többet érzek. Bocsánat, ezért vagyok így összekeveredve, mert itt több energiát érzek, és nem tudom most kibogarászni, hogy melyik lehet.
Mm, de minden esetre az látszik, hogy itt, ha nem arról van szó, hogy a férfinak lett egy új ismerettsége, akkor viszont ő vele kapcsolatosan van a férfiben olyan érzelem, ami aztán majd hatással lesz a kettejük kapcsolatára, de mindenképpen itt van valamilyen új érzés, új találkozás következtében létrejövő érzés. Ez itt nagyon zavaró volt most a két energia. Úgyhogy megnézzük azt, hogy hogyan alakul tovább ennek a lelkitárs párnak a kapcsolata, hogyan alakul tovább az ő kapcsolatuk. Itt tudhatunk meg a kapcsolatukról a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg arról. Úgy látom, hogy itt mélyülni fognak az érzések, a jelenlegi érzések, ami közöttük van. Ezek szerelemre kérnék szépen. Annak ellenére is, hogy azért az égiek elég sok akadályt gördítenek az útjukba, és bennük mégis erősödni fog az érzések, mélyülnek kifejezetten, és akkor a gondolatra kérek még, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Itt a függőségre jön megint az, hogy a férfinál neki egyre erősebb lesz benne az elhatározás, a felismerés, hogy azt háttérbe kell szorítani, azt hátra kell hagynia, mert az úgy nem vezet sehova, nem vezet jóra, hogyha ez így megmarad, illetve már most is úgy érzi, hogy emiatt ő nagy veszteségeket él meg, és ez csak tovább fog fokozódni. Szóval az látszik, hogy a következő 1-2 hetes időszakban az ő kapcsolatukban egy mélyülés valósul meg. Nem látszik az, hogy találkozás vagy bármi, még csak utalás sincsen rá, és itt most úgy látom, hogy nem is ez volt ennél a kapcsolatnál a cél, hanem az, hogy ez a kapcsolat éppen hogyan épül fel így belsőleg, így lelkileg, és akkor, hogy ez így talán jobban megértsétek egymást, hogy miért úgy viselkedik, és miért úgy cselekszik. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, hogyha megnéztétek a videót, és ha egyénit szeretnétek, nem videósat, hanem ahol meg tudjuk beszélni is a ti helyzeteteket, akkor a leírásban ott van az elérhetőségem, de ott van minden más link is, például az is, hogyha egy ilyen kapcsolatot, vagy egy ilyen függőséget, mondjuk a családi karma tart fenn, és annak hatására jön létre, akkor lehet ilyen családi karma oldás keretén belül azt is megoldani, vagyis annak is nekiállni, mert biztos, hogy ha van ilyen, akkor azt megtaláljuk, vagy van ilyen kapcsolat, akkor ezt megtaláljuk. Ennek is itt van a leírásban az elérhetősége. Emlékeztetnék mindenkit, hogy vannak ingyenes blogbejegyzések, ami a gyermekkori sérülésekkel függ össze. Annak is ott van a linkje a leírásban. Olvassátok, mert pénzbe nem kerül, ez csak minél többször olvassátok, annál több minden jöhet fel bennetek. Én például egy könyveket, mint ezt is
kétszer-háromszor is el szoktam olvasni, mert mindig van valami új, amit felfedezek benne, úgymond, mert előzőleg nem vettem észre, vagy már elfelejtettem, úgyhogy ezek azért is mondom el, hogy érdemes megnézni, és mindegyik hozzájárul ahhoz, hogy nektek jobb legyen a kapcsolatotok, bármennyire is nem hiszitek el, mégis úgy van. Úgyhogy ha kérdésetek van, vagy véleményetek, akkor írjátok meg a kommentben. És köszönöm, hogyha megosztjátok, illetve lájkoljátok a videót, ha tetszik, és a feliratkozásokat is köszönöm, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!